Nem kell neki egy mikrofon. Egy igazit. Na, Angelo? Azt ne, oda ne. Mit mondtál az előbb? Mit? Ne. Jó. Fiam. Jó, már nem is fogok rászólni, mert az apjától tanulja. Kész. Ennyi kész. Apától csúnyákat tanulsz. Nem igaz. Igen, ennyi kész? És a mámó hogy van? Énekeld már el. Angelo? Ahó? Hm?